Sziasztok, én Bendegúz vagyok, és ez pedig a Bozon Evergreen XL elektromos kerékpárunk. Ennek az XL verziónak van egy kis tesója, a sima Evergreen. Ő azért az XL verzió, mert maga a váz egy kicsit nagyobb, illetve van rajta egy teleszkóp. Amit tudni érdemes erről a bicikliről, az az, hogy ő egy összecsukható bicikli mindenek előtt. Az aksi az kivehető belőle, ezt az ülést így megdöntjük, elforgatjuk a kulcsot, és simán ki tudjuk ezt az aksit így emelni a helyéről, amit most nem fogunk. Ezt visszacsatoljuk. A vázat azt két ponton tudjuk meghajlítani. Ugye az egyik az itt a kormány, ezzel a pöcökkel ez így behajlik, illetve van egy másik, clips itt, és ezzel így össze tudjuk hajtani a biciklit, és akkor befér a csomagtartóba. Kb. 50 km tud elmenni a bicikli egy töltéssel, és egy töltés 6-7 órát vesz igénybe ahhoz, hogy teljes töltöttségen legyen az aksi. 5 sebességi fokozat van, vagy rásegítési fokozat van az a komputerén, a biciklinek. Ha 5-ös fokozatban tekerjük meg, akkor 25 km/óráig segít rá. Ezt a biciklit egy dobozban kapja meg, kedves vevők, ahhoz, hogy garancia járjon a biciklihez, tehát érvényes legyen a garancia, ahhoz vagy egy bicikli szakszervizbe kell összeszereltetni, és a garancia levelet le kell pecsételtetni, vagy pedig minket kell megkérni arra, hogy úgy küldjük ki a biciklit, hogy ez üzembe van helyezve, és le van ellenőrizve, hogy minden rendben van-e. Ennek van egy minimális plusz költsége. Ami nagyon fontos, hogy ez a bicikli, ez pedelek, ami azt jelenti, hogy nem nyomatékszenzoros, hanem pedálszenzoros. Tehát ahogy forgatod a lábadat a pedálon, ő úgy segít rá, tehát ő a mozgást érzékeli. 25 km/óráig. Ha azt szeretnéd, hogy legyen rajta egy gázkar, azt is meg tudjuk neked oldani, de az egy plusz átalakítás, ami további költség, ez szintén a megrendeléskor jelezt felé. Ha van olyan info, amit nem mondtam el, de érdekelne titeket, akkor keressetek meg az oilhungary.hu weboldalán engem, Bendegúzt vagy bármelyik kollégámat, és nagyon szívesen segítünk nektek, és válaszolunk minden kérdésetekre, amire tudunk. Sziasztok, köszönjük, hogy megnézted a videót!